Sziasztok, Viktor vagyok, ez pedig újra az MX-5-ös motorvezérlős projekthez kapcsolódó videó lesz. Elnézéseteket kérem, hogy az elmúlt egy-két hónapban nem igazán volt tartalom hozzá, de az egyetem utolsó fél évben voltam, és az államvizsgára készültem, hogy biztosan meglegyem. De hát ezt sikeresen meg is csináltam múlt héten, úgyhogy mostantól én is papírral igazolt mechatronikai mérnök vagyok. Innentől több szabad időm lesz a projekttel foglalkozni, úgyhogy a hétvégén már bele is vetettem magam ebbe. Erről most egy kis update lesz így számotokra. Úgy döntöttem, hogy a Speedduino 043-os lapot nem fogom valószínűleg beszerelni az autóba, ugyanis nagyon csúnya lett a kábelezés ahhoz, hogy a gyári motorvezérlő dugóra rámenjen a Speedduino-nak a 40 kis kábele. Ezért nekiálltam a rendelkezésre álló kapcsolási rajzok alapján csinálni egy saját PCB-t hozzá, amin integrálom a dugót, illetve kicsikét optimalizálom az én autómra magát a lapot. Igazából bal oldalon láthatjátok azt a részt, ami rendelkezésre áll a Speedduino-nak a weblapján is. Ezek a különböző kis szenzorköröknek a kapcsolása, rajzai, illetve én magamnak megcsináltam a MX-5 MBFL-nek a gyári dugó kiosztását, meg egy ilyen kis prototyping részt. Ezt mindjárt elmesélem, hogy miért így oldottam meg. És az ebből generált húzal halmazt a jobb oldali részen elhelyeztem úgy, hogy számomra logikusan legyenek az alkatrészek, komponensek. Majd egy harmadik szoftverrel legeneráltam a szoftver szerint legoptimálisabb pályaútvonalakat a pontok között. Most az itt látható rajzon ez a rész, ahova megy maga a motorvezérlő csatlakozó, ezek pedig az összes pöttyhöz kiosztott kimenetek, hogy ne fussak bele abba, hogyha elrontottam volna valami kábelezést a nyomtatott áramkörben, akkor rossz legyen az egész és kuka legyen, hanem minden egyes pöttynek itt van egy önálló kimenete, és ezekre a pöttyökre kell majd egy sima kis jumperrel ráhoznom a Speedduino sima 40 kimenetét. Így van még mentési lehetőségem, hogyha hiba csúszna a levesbe. Egyébként maga a panel felépítése szinte megegyezik a gyári Speedduino-éval, annyi különbséggel, hogy lehagytam a prototyping arátról, ami nagyjából ezen a részen van, helyette integráltam az ULN magas áramú vezérlőcsipet, amivel tudom majd vezérelni a üzemanyagpumpát, a hűtőventilátort, illetve a tachométer outputot. Integráltam a lapra a generátor töltés vezérlő áramkört. Kihagytam az egyik gyújtáskört, ugyanis az MX-5-ben ez a Wasted Spark módszer működik, szóval két gyújtás kimenetről megy a 4 gyertya. Az injektorkör felül az maradt, illetve a 12 volt 5 voltra lehozása is maradt a gyári, úgy ahogy a szenzoroknak is maradtak a szűrőköreik a Speedduino-s megoldások. Igazából ezt megrendeltem már gyártásra, tegnapi nap folyamán, első 23-án, nagyjából 20 nap mire ez elkészül, és ha ez megérkezik, akkor egyet összerakok, letesztelem, hogy működik-e, és amennyiben működik, akkor nekiállok ezt a verziót beépíteni az autóba. Az elmúlt időszakban az államvizsgán meg az egyetemen kívül mentségem volt az is, hogy nagyon hideg volt kint, és a garázsom nem fűtött, így nem igazán vitt rá lélek arra, hogy én kimenjek és szereljem az autót. Hiába volt összeszerelve a másik Speedduino lapom. De hát egyelőre ez van. Most még ezt a 20 napot remélem kibírjuk, ha már ennyit várt velem az, aki eddig is követett. Aztán a jobb időben belecsapunk a lecsóba, megpróbálom ezt beszerelni az autóba, és haladunk tovább a dolgokkal. Úgyhogy tartsatok velem, nem sokára találkozunk. Sziasztok!